Jöjj ide. Azt rátöntjük. Jó, hát vagyunk el, hanem elmegyünk egy kicsit hátra. Menjünk el hátra. Filmet készítek. Hát épp azért. Na mindjárt aztán ő is kavarja, mert csak egy kicsit várjunk. Na, kavarod-e? Igen. Nem azzal, azt tedd vissza oda. Ezen a nagy kanálon. Nem is olyan nagy az a kanál, lehet, hogy elég is. Egy fakadályunk lesz! Jó lesz a fakanál? Egy fakadály! Itt van fakadály! Nem mocskoljunk annyit össze, állj meg. Megpróbáljuk ezzelni. Nézd ide. Én pont Nem kettővel. Na gyere. Csak kettő, akkor benne. Na azzal, na csináljuk. Kettőt csinálj. Na csinálj. Bocsánat. Na, gyere, ide, állj ide, állj ide. Úgy, na, kavarj. Úgy, így, még forgatod, így. Forgatod, így, és akkor beletesszük a tálba. Na, finomság. De finom lesz. Nyald csak meg egy kicsit, nyald meg a kanalat, nyald meg. Nyald meg a kanalat, hogy finom-e. Jó, de finom. Nem emeld föl. Kiskukta már nyalja. Azt mondja, finom. Kiskukta, finom. Ugye, csak ezt nem lehet megenni, mert ez nyers. Tudod-e? Nem szokták megenni nyersen. Lesz abból? Hogy hívják? Riskóka. Riskóka. CH van a végén? Lápogattam én. Na nézd ide. Most tesszük ebbe bele. Népies friskók. Nézd ide. Ne állj oda, hogy apa tudja látni. Gyere ide mellé, hogy te is legyél benne a filmben. Híresek lesztek. Hát igen. Na, lássuk. Akkor valamelyik hozzá, akkor van Hű, jön az ördög. Veszély van. Jön a veszély. Hoppá! Baba veszély. Hoppá! Zsenka is felállt a székre, hogy... Csak azt nem tudom, hogy... Majd várj, ne lehessen. Azt nem tudom, hogy az ki fog-e... Baba támadás. Állj meg, na meg ki fog dagadni belőle. Ez feldagad. Nem tudom, mi lesz, de menjen belőle a végén. Eha. Hát akkor kettőbe kellene tenni. Hát... Van még egy. Tudom, hogy van még egy, csak... Na... Hát ez nem szokott olyan nagyon beégni. Hát, nem is tudom. Jaj. Kérdezzük meg Erikát is, na, szóljon bele. Mondd meg anyádnak, hogy jöjjön egy kicsit ide. Jön a tanácsadás. Közben hívnak telefonon. Melyik telefon? Tudom, lehet, hogy Ez a tiéd. Béla Tata hív.